tanúi lehettünk egy alapkőletételnek, aminek a lényege az volt, hogy a 19.000 négyzetméteres projektünket megkezdhettük, és ennek az utolsó csarnoka készülhet el itt, ezen a mezőn, aminek a sarkán, a szélén állunk. És azt szeretném tőled, polgármester úr, megkérdezni, hogy mik azok a gazdasági dolgok, amiket te látsz itt Alsónémedin. És beszélgettünk itt előtte olyan más nagy beruházókról is, akik szintén most kezdik el, tehát itteni szemüvegen keresztül úgy látszik, hogy jönnek a beruházások Alsónémedire. Mi is egy ilyen cég vagyunk. Ti, mint önkormányzat, mit láttok, és hogy látjátok ezt felkészültnek az idei évet? Hát lehetséges, hogy sok tehertétel van körülöttünk a világban, hiszen az energiaválság, amit a háború okoz, vagy az Európát sújtó infláció, vagy éppen ami köztünk lévő koronavírus járvány, illetőleg a gazdaság fejlődésének a lassuló üteme összességében országosan mindenhonnan hallható, és bizony vannak ennek jelei, hiszen számtalan beruházás marad el. Mégis itt Alsónémedin azt merem mondani, hogy nem sok mindent veszünk észre ebből az általános lassulásból. Talán Alsónémedi lokációjának köszönhetően, Budapest közelsége, M0, M5-ös autópálya közelsége, ennek köszönhetően szívesen választják beruházás és vállalkozási székhely, telephelyül Alsónémedit, akár magyar, akár külföldi vállalkozások. Úgyhogy mi azt merem mondani, hogy oázis vagyunk a sivatagban, ha lehet így fogalmazni, és szerintem ez is igazolja, hogy ez az alapkőletétel nem felelőtlen döntés volt a részletekről, sokkal inkább egy megalapozott és átgondolt jövőképre utal, hiszen ahogy sikerült az elmúlt 1-1,5 év alatt ezt a 25 vállalkozást ide az előző legmegépült csarnokokba elhelyezni, én abban bízom, hogy ez a csarnok is ugyanilyen gyorsan meg fog telni bérlőkkel. Köszönjük szépen, és kifejezetten azt köszönjük, hogy ebből a 25 cégből, akik már itt vannak Alsónémedin, mindegyik működési engedélyt kért, segítséget kért a megismerkedett Alsónémedinek a nagyon kedvező adópolitikájával. Mit lehet tudni esetleg a jövőről? Vannak-e olyan tervek, mit lehet üzennünk nekünk a cégeknek, akik ide fognak betelepülni? Ebbe tudnak-e egy stabilitásra számítani, vagy esetleg készüljenek föl bármilyen új információ? Alsónémedi gazdálkodását nagyon régóta a stabilitás jellemzi. Vannak kellő bevételeink akár a költségvetésből, akár pedig a helyi adókból, amelyek biztosítják a jó színvonalú működést. Úgyhogy mi, ahogy eddig sem, a jövőben sem tervezzük, sem az iparűzési adó, sem az építményadó lényeges mértékű emelését. Egyébként iparűzési adóba 1,9%-ról 2%-ra tudnánk felemelni, de ezt abszolút nem tervezzük, és az építményadó tekintetében sem. Úgyhogy egyrészt az adminisztrációs terhek esetleges csökkentésével vagy rugalmas kezelésével, másrészt pedig a ide költöző tájékozatlanabb vállalkozások képbehozásával, információval tudunk segíteni mindenkinek, aki Alsónémedit választja működési helyéül. Ezt is nagyon-nagyon köszönjük, látjuk és érezzük, és ugye azt is igazolja a stabilitást, hogy a mostani választásokon téged, ugyanazt a polgármestert választottak újra, ehhez szívből gratulálunk és jó egészséget kívánunk. És mind a vállalkozásoknak, és a további betelepült vállalkozásoknak is. Ezek nagyon jó hírek, amiket itt elmondtál nekünk. Azt szeretném még megkérdezni, polgármester úr, tőled, hogy azok a lakosok, akik most Alsónémediben vannak, és mi úgy gondoljuk itt pont az ipari park legtúlsó végén lakva, hogy az ipari park és a lakosság között egy jól kiegyenlített kommunikációs és egészséges viszony van. Te ezt hogy tapasztalod? Az itteni vállalkozások hogy érezhetik ezt?
egy befogadó lakossági oldalt tudhatnak maguk mögött. Mik a te meglátásaid ezzel kapcsolatban? Hát ezt nagyon nehéz ilyen konkrétan megfogalmazni. Az első és legfontosabb, hogy a lakosság és az ipari részek szerintem nagyon periférikusan kerülnek egymással kapcsolatba. Tehát esetleg azok a vállalkozáshoz tartozó dolgozók, vezetők, akik bejárnak ebédelni, vagy bemennek egy boltba, kerülhetnek kapcsolatba a lakossággal, tehát olyan komolyabb viszony nincs. De egyébként annyit tudok mondani, hogy ellenérzés sincs az itt lakók részéről, hiszen nagyon jól tudják, hogy mennyire fontosak az ide költöző vállalkozások, úgyhogy én szerintem, ha bejönnétek, akkor barátságosságot és segítőkészséget találnátok. Ha ezt tapasztaltuk bármilyen kávézás során, vagy más során, amit ott éreztünk, és az önkormányzatba is bármikor bementünk tárgyalni, és hát többször cégeket is vittünk, és azt is köszönjük, hogy mindig átgondoltátok akár legutóbbi alkalmon is, azok a cégek, azok egy jó tájékoztatást kaphattak tőletek, és te is személyesen fogadtad őket, hogyha erre volt szükség. Igen. Nagyon szépen köszönjük, és további jó Sok sikert kívánok az üzleti életben.